Az Endsite csatornája elérte a 10.000 feliratkozót, úgyhogy ebből az alkalomból úgy döntöttem, hogy betekintést nyújtok kicsit nektek a kulisszák mögé, hogy hol van a stúdióm, hol dolgozok én napi szinten, honnan működtetem a webshopot, úgyhogy gondoltam, körbevezetlek titeket a hangyalaborban. Kérlek, nézzétek el nekem a rossz kép és hangminőséget, ezt most egy kompakt fényképezővel veszem fel, mert ennek a objektíve jobban tud automatikusan alkalmazkodni a változó körülményekhez, úgyhogy kicsit szemcsés a kép, rossz a hang, de mégis legalább meg tudom csinálni nektek ezt a videót. Nézzük is meg! Ez tehát a dolgozó szoba. Azt kell tudni, az a legfontosabb, hogy itt sosincs rend, tehát ez leginkább egy munkahely, ahol folyamatosan napi tevékenységek zajlanak, úgyhogy ezt léci nézzétek el, de mindjárt bemutatom, hogy pontosan melyik rész mire való, és hogy ezek a szekrények is hogyan oszlanak fel. Itt ugye 3 ilyen nagyon mély szekrény van. A jobb oldala az általában a visszáru, illetve a prototípus farmok, illetve itt van a csomagolós rész, a közepén vannak a farmok, illetve néhány kolónia, amik a videóban szerepelnek. A bal oldalán pedig az eszközök, a papírmunka, számlák, egyéb dolgok gyűlnek, illetve a fotózáshoz szükséges kellékek, amik ott vannak kéznél. Tehát az első szekrény, itt ahogy már mondtam is, prototípus farmok vannak, ez például a Duonestnek az egyik első prototípusa, illetve vannak ilyen különböző visszárus farmok, amiket így visszakaptam, akár hangyákkal együtt, vagy elmosásra várnak. Van néhány ilyen berendezési dolog, illetve ilyen gyűjtőedények, farm szervizeléséhez szükséges eszközök, kameradarú állványok, néhány régebbi farm, elmosott kémcsövek, ezek technikai felszerelések, amiket itt láttok, úgyhogy itt a sarokban pedig a webshop csomagolásához szükséges dolgok, dobozok, úgyhogy általában itt szoktam csomagolni a rendeléseket. Hogyha megyünk egyet balra, akkor ezen a szekrényen vannak legfölül a Formikit farmok, illetve ott egy kolónia, amit egy korábbi videóban láthattatok. Közepén vannak az éppen aktuális kolóniák, akikről forgatok, ezekről készülnek a videók, illetve ezek a saját kolóniák, majd mindjárt megmutatom részletesebben. Egyen lejjebb a koloniál termékcsaládnak a farmjai, de hát persze ide is keveredett egy olyan kolónia, ami egy korábbi videóban szerepelt. Néhány eszköz. Alul ez egy 2 csatornás borhűtő. Itt külön lehet beállítani a hőfokokat, hogy a alján és a tetején hány fokos, tehát pontosan hány Celsius fokra hűtsön, termosztátos, van egy lámpája, és ott vannak bent a kolóniák. Itt most éppen egy kísérlet zajlik, felül 18 fokon Prenolepis nitensek vannak, 3x20, tehát összesen 60 kémcsőben, összesen azt hiszem, hogy 120 királynő. Egyen lejjebb pedig még telelő piceuszok, illetve azt hiszem egy niger van. Most eléggé üres, mert ugye vége van már a teleltetési szezonnak, egyedül ők maradtak benne. Nézzük meg akkor a videóban szereplő fajokat. Itt van a Pogonomyrmex barbatus, akit a legutóbbi videóban láthattatok. Följebb van egy Messorangularis kolónia. Ez egy sérült királynő. Szegénynek hiányzik az egyik csápja, azt hiszem. Nem is az egyik lába, bal középső lába. Úgyhogy ez egy ilyen megmaradt kolónia. Lehet, hogy ők is majd szerepelnek egy videóba, de egyelőre még csak növekszik a boly. Van megint egy csapat nitens. Ezek Crematogaster scutellarisok, ők velük is tervem van, majd egy jövőbeli videóba fognak szerepelni.
illetve egy kísérletben. Aztán itt van ez a nagy kolónia, amit szintén láthattatok a Duanesnek a videójában. Ez egy Messor cephalotes és egy Camponotus auriventris. Róluk is készül majd a második része a videónak, ott a kifutójuk. Azért szoktam letakarni, hogy itt sötétbe legyenek. Azért ez egy kicsit kényesebb királynő. Aztán vannak itt Camponotus turkestanusok, szintén videóra várnak. Ez az legrégebbi kolóniám, ez Messor structor, és már hát, azt hiszem 5-6 évesek, úgyhogy ez egy ilyen dédelgetett boly. Hátul az a tároló, abban hangyák nincsenek, csak trópusi jászkák, meg ugróvillások, úgyhogy ők ilyen talajtakarító rovarok, és van egy nagy Messor barbarus kolónia. Ez egy nagy kolónia. Róluk is volt már egy videó, aminek majd a második része még készítés alatt áll. És még egy kolónia van, akiről meg ezt a hengerfarmos videót láthattátok legutóbb. Úgyhogy igazából én csak ennyi kolóniát tartok jelenleg, amik nagyok. Ők is leginkább a videó miatt vannak, illetve hogyha a Covid után újra lesznek kiállítások, akkor majd ezeket a farmokat visszük kiállítani. De egyébként nem sok saját bolyom van, tehát leginkább a legtöbb kolónia az eladásra van. Hivatalos papírok, dokumentumok. Aztán itt van egy ilyen termosztátos fiókos szekrény, ezt én építettem. Stabilan tartja a hőfokot. És ennek 2 fiókja van, ebbe tartom a legkényesebb trópusi fajokat, amik eladásra várnak. Ezek között vannak ausztrál fajok, ázsiai fajok, vannak itt sérültek, amik ilyen X-esek, van egy X a kémcsövön, neki valamilyen gondja van, azért nem kerülhet eladásra, de itt azért keltetés alatt áll, úgyhogy ezek a kolóniák, és a másik fiókba is hasonlóan eladásra váró trópusi kolóniák. Nekik itt stabil körülményeik vannak, alul van egy nagy fűtőlap beépítve, ott belül, egy ilyen egészen nagy méretű, az folyamatosan működik, és rá van kapcsolva egy termosztátra, aminek itt van az érzékelője, és a termosztát mindig kibekapcsolja, attól függően, ugye, hogy a hőmérséklet hogyan változik, de egyébként az egész szobának az alaphőfoka az elég jól szabályozható, ilyen 24-26 fokra, ami ugye a legtöbb fajnak jó, aminek meg hűvösebb kell, például Nitensnek, ott ugye a hűtőbe van beállítva a 18 fok. Utána itt lejjebb eszközök vannak, fecskendők, kémcsövek, ezeket innen szoktam összekészíteni a rendeléseket, hogyha ugye ezek kellenek, itt vannak kéznél, megint lejjebb a videós cuccok, erre is majd visszatérünk, eszközök, névjegyek, matricák, mindenféle nagyítók és egyebek, és még több eszköz, szintén a rendelésekhez. Utána jön a íróasztal, amely így néz ki, itt készülnek a videók. Van egy ilyen tábla, ahova is fel szoktam írni a teendőimet. Aztán persze nem sűrűn nézegetem, mert általában fejbe tartom, hogy éppen mind dolgozok. Stabilizátor, nyomtató. Általában ezzel szoktam felvenni a videókat, illetve ezzel a géppel fotózok. Ez egy elég komoly DSLR gép, rajta egy 2-szeres makró objektívvel, de ezen kívül van még sok más objektív is, amit használok, főleg makró, meg nagy látószögű objektíveket
Ezekkel készülnek a videók. Van egy ilyen rögzítő csipeszem is, ez főleg a fotókhoz hasznos, amikor makrófotót kell csinálni, akár egy preparátumról, akár egy hangyáról, úgyhogy ezeket használom. Egy kis kamerakocsi, ezzel is lehet bizonyos mozgásokat felvenni, meg a stabilizátor is tud egy csomóféle mozgást. Aztán szintén a fotózáshoz van egy ilyen sín, ami meg hosszant irányba tudja mozgatni a kamerát, és lehet ilyen képhalmozásos technikával fotót csinálni. Aztán itt van néhány elhullott hangya, ezekből majd preparátumok lesznek, főleg ilyen érdekesebb fajok. Itt középen van az a rész, ahol ugye a videókat felveszem, a szürke háttér előtt. Van két nagyon erős lámpa, ezekkel szoktam megvilágítani, mert ugye a makrófotózáshoz, videózáshoz nagyon erős fényre van szükség. És ezekben a lámpákban a legnagyobb méretű LED izzó van, amit tudtam keríteni, úgyhogy ezzel tudok nagyon jó képeket csinálni. Aztán szintén a farmokhoz csavarok, ha esetleg szervizelni kell. Itt van még egy kolónia, ezek Polyharis diveszek, szövőhangyák. Róla is volt videó, illetve ez is egy ilyen kiállítási farm, amit el szoktam vinni, általában mindenkinek nagyon tetszik. Vannak sorba a kolóniák mellette, amik ezek általában olyanok, amit ide szem elé rakok, hogy éppen dolgozni kell vele, vagy éppen beérkezett, fel kell rakni a webshopra. Van olyan is, ami elhullott Nitens. Látszik, hogy egy gomba támadta meg ezt a királynőt. Erről is majd akarok fotót, videót, hogy ugye hogyan terjed el rajta a gomba. Úgyhogy ide szoktam rakni az olyan feladataimat, amik még így hátra vannak. Meg hát persze itt is dolgozok az éppen aktuális kolóniákkal. Így néz ki tulajdonképpen maga az iroda. És akkor itt van a laptop, amiről videókat szoktam vágni, képeket szerkeszteni a kiegészítő kijelzővel. A felső kijelző az színhelyes, úgyhogy az olyan képet ad vissza, ami a valóságban lesz. A laptop az meg, hát az egy kicsit kékesebb színű kijelzővel dolgozik. De ez direkt egy olyan laptop, amit úgy építettem össze, hogy a videóvágáshoz jó legyen. Aztán ez a háromlábú valami, ez a mikrofon, ami most B mikrofonként működik, mert maga a fényképező, amivel rögzítek, az is vesz fel hangot, viszont ez ugye sokkal jobb minőségben veszi fel a hangot. Általában a videókhoz is ezzel szoktam felvenni. Még itt kihagytunk egy csapat Nitenst. Ez egy ugyanolyan pak, mint amit a hűtőben is láthattatok. Ugyanolyan felosztásban, ugyanannyi kolónia. Azzal a különbséggel, hogy még a hűtőben lévők azok ugye 18 fokon vannak. Addig ezek 24-9, hát olyan 25-26 fokon szoktak lenni. Valamennyit itt is ingadozik a hőmérséklet, de inkább a 26 fok szokott lenni. Úgyhogy ez tulajdonképpen az irodám, ahonnan dolgozni szoktam nektek, az Ensightnak, a rendelőknek, úgyhogy itt zajlik a napi operatív munka. A redőnyt azt mindig leszoktam húzni, mert itt teljesen stabil fényviszonyoknak kell lenni. Hogyha egyszer beállítom a kamerát vagy a fényképezőt az adott fényviszonyokhoz, akkor ez nem változhat. Úgyhogy ez a három lámpa, tehát a két magas fényű lámpa, illetve a normál szobalámpa az, ami a fényt szokta adni, és ez egy teljesen stabil fényviszonyokat eredményez. Aztán van egy ilyen labor kocsim, ezen vannak a elmosott kémcsövek, a legfontosabb eszközök, amiket használok.
aztán műanyag kémcsövek, vatta, fertőtlenítő, babaolaj, kijelző tisztító és az elmosásra váró kémcsövek, meg egy lézeres hőmérő. Úgyhogy itt is tulajdonképpen olyan eszközök vannak, amiket így használok a hangyázás során. Tovább megyünk, akkor van egy adag Barbarus, Messor Barbarus. Azt hiszem, hogy ez 100 darab királynő. Ők nemrég érkeztek, ezek is már a webshopon elérhetőek. Van egy preparátumgyűjteményem. Ezt eredetileg úgy kezdtem el összeállítani, hogy hazai fajok szerepeljenek benne. Viszont utána nagyon sok olyan trópusi fajom volt, ami szállítás során elpusztult, úgyhogy gondoltam, ahelyett, hogy kidobnám őket, inkább megőrzöm az utókornak. Itt van ez a nagy levélvágó királynő például. Ővelük 3-4 hónapig próbálkoztam. A blogon írtam róla, azt hiszem, hogy hogyan zajlott pontosan a próbálkozás, de ő is egy ilyen saját bolyom volt. Aztán miután sajnos elpusztult, hát ez a sors vár rá, hogy legalább így megőrizem az utókornak. Ott egy venátor, meg egy tetraponéra, rufonigra, rugoszum, aztán egy dives királynő és egy fecsenkoi királynő. Úgyhogy ezek a preparátumok, amiket ide gyűjteni szoktam, és amiket korábban mutattam, elhullott példányok, ők is, ahogy időm engedi, majd ide kerülnek. Ilyenkor ezek a preparátumok még hasznosak kutatási célokra. Lehet róluk fotókat készíteni, közeli fotókat, meg lehet mérni őket, úgyhogy abszolút van értelme őket kipreparálni. És akkor, ahogy körbeérünk a szobán, itt pedig a könyvek láthatók. A hangya kalauz, amit én írtam. Hát már azt hiszem több mint a fele elfogyott a megrendelt mennyiségnek, úgyhogy egészen jól halad az ő eladásuk is. Talán 2-2,5 hónappal hamarabb fogyott el az a mennyiség, mint amit előre kiszámoltam. Ajánlom mindenkinek, ugye ebben a hazai fajokat ismerhetjük meg, illetve őket van lehetőségünk behatározni. Úgyhogy ennyi lett volna ez a kis körbevezetés, ez a kis roomtour. Remélem, hogy tetszett a videó, ne felejtsetek el lájkolni, feliratkozni, meg a szokásos dolgok.